majd. És ha azt látja, hogy Onélia asszony bele akar szólni a gyerek dolgaiba, kérem szóljon nekem. Ne aggódjon, uram. Bízom magában, Bálbéna. Ez minden, elmehet. Feladta már a hirdetést a Dajka állásra? Mikor jelenik meg? Szóval ma? Tökéletes, köszönöm. Ez minden. Viszal. Juan Miguel. Juan Miguel, de jó, hogy itt találtalak. Történt valami? Igen. Valami borzalmas. Velardé kidobtak a házból, és nincs hova mennem. A szüleid kidobtak otthonról. Velardék nem a szüleim. Tegnap tudtam meg, hogy Velardék nem a szüleim. Szerencsére az apám... Patricio úr, mellettem áll. De attól még Cecilia asszony kidobott a házból. Teljesen váratlanul ért. De hogy lehetséges ez az egész? Nem igaz, hogy a lányuk vagyok. Az egészet Isabella találta ki. Mindannyiunkat becsapott. Kihasznált minket a saját javára. Isabella. És tudod, hogy ki Velardék igazi lánya? Ki? Maricsúj. Drága szűzanyám, segítened kell nekem. Itt hagyom Mexikóvárost, és nem tudom, mikor jövök vissza. Lesz egy kisbabám. És nekem ő lesz a legfontosabb az egész világon. De ne hagyj el minket. Szűzanyám, ne hagyj el minket soha, mert meglátod, hogy nagyon nagy szükségünk van rád. Maricsúj Velardék lánya. Igen. Na jó, ez egy nagyon hosszú és bonyolult történet. Én viszont elvesztettem azokat, akiket a szüleinként szerettem. Az otthonomat. A családomat. Most... Maricsúj kapja majd meg mindezt. Cecilia elment, hogy megkeresse. Nekem már csak te maradtál. Estefania, én... Kérlek, Juan Miguel. Kérlek, hadd maradjak itt veled, amíg össze nem házasodunk. Kérlek. Sajnálom, Estefania. Erről már szó sem lehet. Nem házasodhatunk össze. Tessék! Rávettek, hogy fogad vissza Maricsújt? Nem vagyunk együtt Maricsújjal. Sem ő, sem te. Senki sem fér már az életembe. Estefania, már nem vagyok szabad ember. Nem értem. Viviana, a feleségem, akiről mindnyájan azt hittük, hogy meghalt. Életben van. És visszatért. Annyira szerettem volna megtalálni Maricsújt. Nem tudnák kideríteni, hogy hová mentek. Nincs rá módom, asszonyom. Valaki csak tudja. Szerintem titokban akartak elmenni, mert nem mondták meg senkinek. És igazából nem is értem, mire ez a nagy titkolózás. Meg kell találnom Maricsújt. Muszáj megtalálnom. Bocsásson meg a kérdésemért, asszonyom, de maga kicsoda?
A nevem Cecilia Velarde. A bíró Patricio Velarde felesége vagyok. Én vagyok... Igen, tudom. Maguknál lakott egy darabig Maricsúj, ahonnan két lábbal penderítették ki szegényt. El sem tudja képzelni, mennyire megbántam. Most meg aztán főleg. Épp ezért kell megtalálnom Maricsút. Kérem, segítsen nekem, kérem. El sem tudja képzelni, mennyire szenvedek. Maga, Maricsúj miatt? Hát ez aztán tényleg furcsa. Tudja, Maricsúj. Az én lányom. Hogy lehet, hogy ennyi idő után élve került elő? Mit mondott neked? Viviana nagyon rossz állapotban van. Nem emlékszik semmire. Elvesztette az emlékezetét. A balesetben? Nem, nem hiszem. Úgy tűnik, nem olyan rég volt még egy balesete. Igazság szerint nagyon zavarosak a dolgok, és nem nagyon állnak össze. Jó. Várj, akkor most, hogy visszatért az első feleséged, te még... Én még mindig az ő férje vagyok, és a házasságom Maricsújjal teljesen érvénytelen. Dajkát keresek 7 éves kislány számára. Végzettség, jó megjelenés. Jelentkezni dr. Szárománnál lehet az alábbi telefonon. 5-6-77-80-00. Szabad tudnom, mi olyan vicces ebben? Mert szerintem ez nem túl mulatságos helyzet. Nem, Juan Miguel, nem. Bocsáss meg, nem tréfálkozom, csak tudod, ez... Ez olyan ideges nevetés. Én csak egy bizonyos emberre gondoltam. Bocsáss meg. Bocsáss meg. Hogy milyen kiábrándulás ez Ceciliának. Neki? Miért? Mert hiszen az ő lánya Maricsúj, és reménykedik, vagyis reménykedett benne, hogy te is Maricsúj kibékültök. De erre már semmi esély. Szervusz, drágám! Jó napot! Köszönöm. Megtudtam, hogy visszaköltözik, úgyhogy gondoltam, megvárom. Akkor már tudsz Vivianáról. Igen, Juan, igen, mindent elmondott. Ez hihetetlen. Viviana nagyon rosszul van, de él. És csak ez számít. És Juan Miguel azt mondta, hogy meg fog gyógyulni. Szívből kívánom neki. Köszönöm. És neked hogy megy a sorod? Rosszul. El kell mondanom valamit. Valami nagyon rossz dolgot. Utcára kerültem, és nem tudom, hová menjek. De hát... Mert kiderült, hogy nem én vagyok Velardék igazi lánya. Gyerünk! Hey! Vendégek! Vendégek! Jaj! Azt hiszem, megjöttünk, Kande! Jaj! Itt vagyunk, atyán! Igen, Maria de Jesus. Ezen a helyen fogtok lakni. Oda néz! Hát ez mekkora?
Jaj. Isabella becsapta őket, és természetesen engem is. Elhitette velünk, hogy én vagyok az a kislány, akit Cecilia Velarde újszülöttként elhagyott, amikor azt hitte, hogy meg fog halni. Kislányom, ez az egész annyira borzalmas. Igen. És van itt még valami. El sem tudja képzelni, hogy ki Velardéjék igazi lánya. Nem. Ki? Maricsúj. Hogy ki? Jó napot! Jó napot! Mire szolgálhatunk? Uraim, én Mikaela Vidal asszonyt keresem. Maga! A testvére Anselmo Vidal atya. Hát persze! Ez igaz? Olyan régen nem láttuk, atya. Nacho vagyok. Emlékszik rám? Hát persze, Nacho. Atya! Mikaela asszony nincs itt. Lement a